Karácsonyi díszekkel, koszorúkkal, apró ajándéktárgyakkal és már becsomagolt ajándékokkal van tele a hagymáz aulája. A kiállított darabok a helyszínen megvásárolhatók, az ajándékok a Mikulás gyárhoz beérkezett felajánlások. Ezeket rászoruló családok fogják kapni. Az összegyűlt adományok szétosztásában idén is az Egyesített Népjóléti Intézmény segít. Tartós élelmiszerrel készültünk, a zenei dolgozói tartós élelmiszerrel, liszt, cukor, rizs, étolaj, méz, lekvár, ami egy ilyen családba szükséges, mert úgy gondoltuk, hogy ezekre sokkal nagyobb szükség van, mint a játékra. Édességcsomagokban még benne szaloncukor, csokoládé, és kérem a lakosságot, hogy minél többen legyenek ebbe az akcióba, mert nagyon sok ember nagy örömet szereznének neki. Egyébként a gyerekjóléti szolgálatban mindig szerveznek ruhagyűjtés akciót, de most úgy gondoltuk a karácsony alkalmával, hogy inkább tartós élelmiszer édességgel lepnénk meg a családokat. De persze természetesen, hogyha valaki azt gondolja, hogy esetleg valami ilyet gondol, azt se utasítjuk vissza. A csomagokat 20-án fogják elvinni személyesen, 9 és 16 óra között. Aki nem lesz otthon, az értesítést fog kapni levélben, hogy hol és mikor veheti át. A gyerekjóléti szolgálatnál már készült lista, ők tudják, ők a gondozásban lévő gyerekeket, és egyébként a családsegítő szolgálat is ad jelzéseket, és a városból nagyon szívesen vesszük azokat a jelzéseket, akik tudnak ilyen családokról, és a gyerekjóléti szolgálatnál lehet ezt jelezni, hogy ők tudják, és esetleg nincs a mi látókörünkben, és nagyon szívesen akkor megajándékozzuk ezeket a családokat is. Tavaly 350 csomagot vittünk ki. Én nagyon reménykedek, hogy az idén ezt túl fogjuk szárnyalni, és Makó lakossága ebbe az akcióba részt vesz. Az elmúlt évekhez hasonlóan idén is a helyi diák önkormányzat tagjai segítenek a gyűjtésben. Azért jeleztük fontosnak gyakorlatilag, mert nagyon sok rászoruló család van Makón és környékén, és ezt a diák önkormányzat is látja, és ezzel a kis akciónkkal sok rászoruló családhoz ajándékokat juttathatunk el. Minden napra van beosztottunk a diák önkormányzatosok közül, és abszolút motiváltak, nagyon szívesen jönnek, önkénteskednek és csomagolnak. Miért csodakozni? Hát talán ők is ismernek egy-két szegényebb családot, akik nem engedhetik meg maguknak a drágább ajándékokat, és így úgy gondolom, hogy jó örömet okozni, és végignézhetik azt, hogy a kisgyerekek milyen hálásak, mikor egy szép kis ajándékot kapnak. Akik szeretnének adományokat felajánlani, azok 19-ig szerdáig tehetik meg. Hétköznaponként reggel 9-től este 7-ig, szombaton 9-től 14 óráig.